kiskutyámból segítő kutya lesz, ma azt láthatjátok, hogy hogyan tréningezem egy plázában. Választottunk egy kutyabarát plázát, most az Etele plázára esett a választás. Már a készülődési folyamatokat is meg akartam örökíteni, ugyanis nagyon vicces, én mindig utolsó lépésként a hajlakot fújom a hajamra, és Pixel, ahogy láthatjátok, ekkor már megindul az ajtó felé. Rendeltem neki egy hámot, hogy szokja, hiszen segítőkutyaként majd ezt kell viselnie, erre tudjuk ráírni a feliratokat. Képzeljétek el, a vizsgán a pisik, aki parancsra tudnia kell majd elvégeznie a dolgát, szóval ezt is gyakoroltuk, és nagyon jól megy már neki. Beszállt a kis boxába, most le is fektettem nektek, de igazából ahogy elindul az autó, ő azonnal lefekszik és el is alszik. Kiszálláskor csak akkor jöhet ki, ha én mondom neki, nyilván ez a legbiztonságosabb, főleg egy parkolóban. Ilyenkor ő egyből szeret felfedezni és húz is, úgyhogy ezt majd még meg kell tanulni, hogy amint kiszáll, akkor üljön le és várjon egy picit. De hát ez teljesen természetes, ő nem ember, nem tudom elmagyarázni neki, hogy hová megyünk, úgyhogy